Ha-ho, mindenki! Gyertek ide, mert most sok ajándékot lehet nyerni. Animés és filmes, gémeres kvíz lesz. Úgyhogy gyertek, gyertek! Fogadjátok a kérdezőket, a kvízmestereket sok szeretettel. Sziasztok. Sziasztok! Aki volt tegnap este fele, az tudhatja, hogy kvízidő van. Öreg csontjaim! Szóltunk róla. Animés és gamer kvíz. Aki bátran vállalja, hogy megpróbáltatja magát, az már nyert egy hűtőmágnes tőlünk. Aki pedig helyesen is tud válaszolni egy kérdésre, az egy nyakbakasztót és egy Heroes of Storm-os posztert vihet el tőlünk. Heroes of Storm! Heroes of the Storm. Jó, mindjárt kis kibontjuk. Moba. Annyit változtattunk a tegnapi szabályokon, hogy mérni fogom az időt, 20 másodpercetek van kitalálni, hogy melyik választ szeretnétek bejelölni, és így igazániból ennyit változtattunk. Nem húzhatjátok az időt. És akkor szerintem szeretnénk is kérni az első kérdésünket. Megmutatom előbb a posztert, hát ha az egy kicsit mutassad. Motiválja őket. De lehet jönni csak a játék kedvéért, vagy mouse droidot simogatni. Megnézem a listámat. Az első kérdésünk gamer kérdés lesz. Igen. És a következőképpen hangzik. Várjunk. Jelentkezők. Szóval, melyik Call of Duty-ban ölöd meg sikeresen Imran Zakhaevot? A Call of Duty Modern Warfare-ben, a Call of Duty Ghosts-ban, a Call of Duty Black Ops 2-ben, vagy a Call of Duty Strike Team-ben? Gina, de hol a játékos? Ja. Siet, nagyon igen. Siet. Gyere! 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 Nem hallunk onnan, gyere ide! Jó van, kicsit szét vagyok esve, nem baj. Gyere, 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 ide, gyere, gyere. Melyik válasz lehet a helyet? Az A-ban. Az A-ban? Oké. Okay. Jelöljük be akkor az akkor A-t. Akkor megjelöljük az első, azaz az A választ. És meglátjuk, hogy jó-e a válasz. Ez mindenképpen a tied. És igen. Igen. A nyakbakasztó és a posztered. Szívesen. Második kérdésünk animés lesz. Ki szeretne? Pillanat. Pillanat. Kicsi technikai probléma. Hiba van. Amúgy közben megkérdezem, hogy ki a jobb az animés kvízekben, a kérdésekben, és ki a jobb a gamer kvízekben. Tegye fel a kezét, aki jobb az animésekben. Az összes többi ember a gamer kérdésekben jobb. Jól értem? Igen. Oké. Okay. Egyel több gamer kérdés van amúgy, mint animés. Na meg vagyunk? Jó, rendben, rendben. Technikai áraknak volt kérdésre. Tehát ki szeretne... Animés az animés kérdése. Szinkronos animékről van szó, tehát amit szinkronosan adtak. Nem nehezítettük el, hogy ismeretlen, nagyon új feliratos animék, amit kevesen láthattak. Gyere, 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 gyere! Gyere, gyere, gyere! Úgy látom, kijelöltek az ismerősök. Ezt így kell, hogyha nincs ember, a mellettetek lévőnek dobjátok fel a kezét a levegőbe. És a kérdés. Mi Inuyasha kardjának a neve? Nem tudjuk kiolvasni. Az első A. Vasromboló. B. Tenseiga. Én sem látom, ez a baj. Nem, B. Tokijin, jól látok. C. Tenseiga. D. Tessaiga.
C válasz? Biztos, hogy a C. Megjelöljük? Jó van, oké. Okay. Akkor megjelöljük a C. Megjelöljük a hármas, azaz a C választ. Az ő kardját az apja agyarából kovácsolták, a vasromboló lélekrabló, a puszta kezes ütésének a neve. A Tokijin a bátyának a kardja, a Tenseiga szintén bátyának Sesshomarunak a kardja. Ki szeretné a következő kérdést? Ami egy gamer kérdés. Gamer kérdés lesz. Gyere, jelentkeztél? Gyere. A bátorság jutalma már előtted. Kérjük a kollégától a harmadik kérdést. Kinek a híres mondata az Ever get the feeling of déjà vu, Tracer, Sombra, Mercy vagy Soldier 76? D. Miért gondolod, hogy a D? Tipp, oké, okay, rendben. Akkor jelöljük meg a D-t. Megjelöljük a négyes választ, ami a D. És mindjárt meglátjuk az eredményt. Nem. Tracer-é. Tracer-é. Köszönjük. Következő kérdés animés kérdés lesz. Ki szeretne? Kezeket a magasba. Gyere! Jól van, gyere. Akkor kérjük a következő kérdést a kollégától. Melyik sárkány gömb volt Goku nagyapjánál? A válasz, egyik se. B válasz, a két csillagos gömb. C válasz, a négy csillagos gömb. Vagy D válasz, a hat csillagos kristálygömb. A négy csillagos. Négy csillagos? Az melyik? C? Igen. Biztos? Tuti? Akkor megjelöljük a harmadik, azaz a C választ. És megnézzük. Ide majd kéne bevágnunk ilyen legyen ön is milliómosos zenét. Persze, persze. Következőre meg majd képeket lesz. Is igen. Ilyen furcsa fejekről. Nézzük. És igen, a C válasza és a négy csillagos kristálygömbje volt. Várjál. És a poszter? Nem kell? Megtartom én. Kirakjuk otthon a falra. Következő kérdés, az gamer kérdés. Gyere! Érezte, hogy gamer jön, mert már emelte a kezét. Tehát rájött a szisztémára. Mi a Sims játékok pénzneme? Dollár, euró, font vagy... Simoleon. Simoneon. Vajon melyik lehet az legyen a D? D? D. Biztos vagy benne? Ez mindenképpen jár. Akkor megjelöljük a négyes választ. Az EA az milyen nemzetiségű cég, aki készítette? Nem amerikai? Electronic Arts. Ez nem dollár van Amerikában? Amerikában dollár van. Ne, az van, de a játékban Simoneon van. És? Így van. De azért próbálkozunk félrevezetni az embereket. Nem megy. Parancsolj. Ez kettő lett? Ó. Ragaszkodnak egymáshoz. Következő kérdésünk. Animés kérdés. Ki szeretné? Ott. Fiatalember. Gyere. Gyere. Kérjük a kollégától a kérdést. Már itt is van. Inuyasha démon ember férvér. Igen ám, de milyen démon volt az apja? A. Kutyadémon. B. Farkasdémon. C. Rókadémon. Avagy D. Mennyit démon? Farkasdémon. Farkasdémon volt? Az a B válasz. Biztos vagy benne? Igen. Igen? Jelöljük meg akkor a B választ. Megjelöltük. Rókadémon a Shippu. Mennyit démon? Hát... Nem emlékszem a nevére, megmondom őszintén. Kutya volt, mivel Inuyasha, és japánul az Inu kutyát jelent. Farkasdémon Koga volt. Köszönöm. Jaj, kaptál. Mi is köszönjük. Következő kérdés, megint gamer kérdés. Gyere! Előre kapsz egy hűtőmágnest. A kérdésünk pedig, mikor jelent meg az első FIFA játék? 1990? Oda az van, igen, olyan? 1990. 1990-ben, 1983-ban. 1993-ban. Azt mondtam, nem? 80, nem baj. 1993-ban. 99-ben, igen. Vagy 2000-ben. Segítünk egymásnak, mert nehéz a LED-falat olvasni most.
melyik évben jelent meg az első FIFA játék? B válasz? Biztos vagy te ebben? 93-ban? Éltél már akkor? Nem. Nem? Akkor nem. B legyen. B választ mondta a játékosunk. Július 15-e volt a nap, amikor megjelent a játék. Egész pontosan. És FIFA International Soccer volt a neve. Soccer néven volt. És igen. Megkaptad már a mágneset? Akkor... Parancsolj! Gratulálunk! A következő kérdés... Sejtitek? Animés! Te jelentkeztél először, igen! Figyeljük a kezeket! Kérjük a kérdést a kollégától. Milyen elemű csakrája van Naruto-nak? A. Föld. B. Tűz. C. Szél. Avagy D. Villám. B. B. Tűz. Tudsz is mondani egy jutsut, amit használ a tűzelemmel? Nem. Nem. Nem néztem végig a sorozatot. Nem nézted végig a sorozatot. Jó. Megjelöljük a B, azaz a második választ. Mondom neked. Villám elemet használ Sasuke. Igen. Földet, azt másik nemzetben használják többet. Szél elemet használ. Tűzelem is Sasuke-jé. A szél elemet használja. Újra, és a Rasengant a szín elemmel kombinálja, hogy még erősebb legyen. Mindegy, nem van. Köszönjük. Gamer kérdés jön. Gyere! Ha-ha-ha. Na, a kérdésünk pedig nem más, mint melyik League of Legends champion-t ismerjük a fejvadászként? Miss Fortune-t, Evelynt, Graves-t, vagy Tryndamere-t? C. C. C válasz? Szerintem, igen. Tipp. Tippelsz a C-re? Ismered a játékot? Kicsit, kicsit. Akkor C választ kérjük megölni a hármas. Gina? Evelynről azt ugye tudjuk, hogy ő egy ilyen elcsábító, félig démon izé. Tryndamere egy nagy bárdos embert. Miss Fortune. Igen, Miss Fortune. Azaz tegnap én voltam Miss Fortune, tehát én vagyok a fejvadász, muhaha. Köszönjük mi is. Következő kérdésünk. Animés, jössz? Nem. Nem gamer? Gamer. Gamer kérdés tényleg? Következik. Itt most egy kicsit cseleztünk. Gamer. Ó. Következő. Várjál. Nagyon egyszerre volt. Kedvezünk most a hölgynek, jó? Ez nagyon egyszerre volt. Udvariasak leszünk, gyere! Gamer kérdésünk következik. Melyik volt az első grafikus kijelzőt használó videójáték? Lehet jobban jártál volna, hogyha a fiatalember jön. A. Galaxy Game. B. Tennis for Two. C. Pong. Vagy D. Odyssey. Első grafikus kijelzőt használó játék. A B. Tennis for Two. Súgnak? Nem, persze. Akkor jelöljük meg a B választ. Én meg nem láttam 1958-ban jelent meg, és egy oszcilloszkópon szimulálták a labda útját. Igen, Tennis for Two. A Pongot ez a játék inspirálta tulajdonképpen. Gratulálunk. A következő kérdés szintén gamer lesz. Megint gamer. Kezeket. Ott a fiatalember az előbb egyszerre volt a hölgyel, akkor most őt hívnám ki. Már ilyen udarjas volt. Kapsz egy hűtőmágnest. A kérdésünk pedig, melyik raidben lehet sakkozni a World of Warcraftban? És ezt nem bírom kiolvasni. Segíts! Te írtad? Én írtam, de az nem az élet, hogy meg is jegyeztem. Árja! Jaj! Lemegyek és megnézem. Azt mondja, hogy The Steam Vault, The Game Vault, Karazhan, vagy Caverns of Time, The Creation of Classical Board Games. Na melyik? Nem tudom, legyen D. Akkor a négyes választ szeretnénk megjelölni. Sose játszottam a WoW-val, én ebben nem tudnék neki segíteni.
Ó, akkor egy erős tipp volt 25%-ra? És a C Karazánban válasz. Karazánban lehet. No hát. Karazán raidben. Köszönjük. Kérdés milyen, várjál. Következő kérdés, animés kérdés jön. Hajaj. Te most voltál. Olyat szeretnék, aki még nem volt. Te is voltál. Olyat, aki még nem volt. Na, aki még nem volt, olyan animés kérdésre. Biztos menni gyere, fog. Gyere, gyere, és gyere. És figyelj, te. Sokat nem veszíthetsz, alapból kapsz egy hűtőmágnest. Mi Krillin foglalkozása a Dragon Ball Superben? A. Edző. B. Rendőr. C. Harcművész. D. Sportoló. Legyen az A. A válasz? Biztos vagy benne? Nem. De legyen az A válasz, az első válasz. Ez az a rész az elejéből, amit pont láttam, de még az egész sorozatot nem láttam végig. Én egy részt nem láttam a dragon. Rendőr. De meglepő, hogy ő rendőr volt. A kis lázadó jellemével, ahogy az elején megjelent. Következő kérdésünk. Gamer lesz. Igen. Gyere, te ott hátul. Jó, te, miköz... Jó, gyere te, és majd utána következőnél jöhet te. Mert egyszerre volt a kezetek, nagyon. Kérdésünk pedig, hogy hívják Swain madarát League of Legends-ben? Ah, így se látom jobban, oké, se baj. Maxi vagyok, kéne szemüveg. Beatrice, Betty, Iris vagy Palu? Na, mondca. A. Beatrice. Biztos vagy benne, hogy Beatrice-nak hívják? Hűtőmágnást már kaptál? Akkor én adok egyet kapsz. Mindenképpen, amiért jöttél. És akkor megjelölik az A választ. Tudsz esetleg olyan részt, idézetet mondani a játékból, amikor ez a név elhangzik? Na. Hát de a válaszod jó. A. Gratulálunk. Várj, poster nem. Ezt is megtartom ki mindent, ami itt marad. Következő kérdés, animés. Gyere. Láttam, fölemelték a kezed, de a te kezed volt a magasban. Kérjük a kollégától. Túlvilági erő, karmazsin vérfolyam, régmúlt idők homályából ismét felbukkant. Ki tudja befejezni? Jó, sokan gondolom. Oké, sárkányiga. De milyen fajtájú ez a mágia? Az A. Asztrál mágia. B. Elemi mágia. C. Fekete mágia. Avagy D. Sámán mágia. C. C válasz? C. Szerintem. De ismered a varázslatot? Nem. Nem? Húha, akkor így nehéz segíteni. Jó, akkor jelöljük meg a C választ. Ez Lina legerősebb varázslata, egy hatalmas tűzlövedéket lő ki, és akár egy helyet is elpusztít. És igen, fekete mágia, attól függetlenül. És a hűtőmágnes? Gratulálunk! Kövi, gamer, te jössz, mert az előbb nagyon hamar jelentkeztél. Mellesleg, gamer kérdésünk ez is következik. Egy League of Legends-es kérdés lesz. Mehetsz akár oldalra is olvasni. Méghozzá, ki Sejuani riválisa? Tarik, Ash, Kayle vagy Nidalee? Itt tök jó, nem lesz kilométer hiányom estére. Bemelegítesz a táncra. Ja, Istenem. Mondjuk legyen a C. C választ mondja a fiatalember. Biztos vagy te ebben? Nem. Sose? Sose játszottál meg. Még LOL-lal. Megjelöljük a C választ. Ezt mindenképpen megkapod. Akkor a hármas válasz a C van megjelölve. Kíváncsian várom én is. B válasz. Igen, S a riválisa. Sajnáljuk. Ezt igazából csak azok tudták volna, akik alapból játszanak LOL-lal, de még a lore-ját is ismerik. Következő kérdésünk animés. Nincs más jelentkező. Következő kérdés. Hány darab jelvényre van szüksége Ashnek a Pokémonban, hogy indulhasson az Indigo ligán? A. 4. B. 6. C. 8.
D. 9. Hány jelvényre van szüksége ahhoz, hogy indulasson a ligán? Mm-hmm. Aki nem látta a Pokémont, az bajban van. Nem láttam végig. Mm. Legyen a D. D. 9. Akkor jelöljük meg a D választ. Ezeket a teremharcok során szerezheti meg, ha legyőzi a terem vezetőjét. Mint például a két utitását. Későbbi utitását 8 jelvényre volt szüksége. Se baj. Na, Kövi, újfent gamer, kijön. Te, gyere te. Te hamar voltál. Közben én megint kilométer hiány ellen teszek veszek. Kérdésünk eredetileg mi volt a Blood Elfek neve? Kildorej, Keldorej, Szindorej vagy Lindorej? Ti onnan messziről jobban látjátok egy kicsit? De a felsőt nem, igen. Nem, ott se lehet látni, tök jó. Nem értjük, ugyanaz a betűstílus kéne, hogy legyen. Egy ötlet nem sincsen. Én is a... Én életemből is kimaradt a hop. Nem tudom, mik voltak? Még egyszer. Várjál, elmondom még egyszer. Figyelj! Kildorej, Keldorej, Szindorej vagy Lindorej. No. A válasz? A, oké. Okay. Meggondoltad? Akkor az első az az A választ kérjük megjelölni. Gina, osztod a mágnest ilyenkor, amikor megjön a játékos. Okay. Rögtön, okay. Ne felejtsük igen, el neki. Bocsánat. Nem. És a C válasz volt a helyes, Szindorej. Ez amúgy egy vitatott kérdés azok között, akik ismerik a lore-t. Következő kérdésünk animés. Gyere! Yeah, a többiek, akik jelentkeztek, nemrégiben voltak, azért nem hívom ki őket rögtön. És akkor kérdjük a kérdést. Igen, mennyi időben hal meg az illető, akinek a nevét beírták a Death Note-ba, ha nem írtak semmi mást? Egy, azonnal. Vagyis A, azonnal. B, 40 másodperc. C, 1 perc. D, 70 másodperc. Szerintem az A. A válasz? Azonnal meghal, amint beírták a nevét? Biztos vagy ebben? Nem. És miből gondolod, hogy azonnal? Fölolvasom újra a kérdést. Mennyi idő múlva hal meg az illető, akinek a nevét beírták a Death Note-ba, ha nem írtak semmi mást? Marad az A. Marad az A? Jó, akkor megjelöljük az A választ. És megnézzük, mi történik. A B, 40 másodperc, 40 másodperc, ugyanis beírás után 40 másodperc áll rendelkezésre, hogy kirészletezzük a halál körülményeit. Utána még 40 másodperc, hogy az időpontját is megadjuk, és így tovább. Elég módszeresen meg lehet ölni ebben a Death Note-ban valakit. Meg azért elég hülyén néznek. Köszönjük a próbálkozást. Így képzeld el, beírják a nevét valakinek a Death Note-ba, és a világ másik felé... Következő... Gamer kérdés lesz. Olyan gyorsan kezdett, mostanában nem láttam emelkedni, már így jött fölfele. És akkor kérjük a kérdést. Melyik játékszéria visszatérő mondata a War? War never changes. A. Call of Duty, B. Diablo, C. Fallout, vagy D. Resident Evil. Ezt látom. Nem tudom igazából, de szerintem jelöljük meg a D-t. A D-t, a Resident Evil-t. A Resident Evil-nek a világát ismered E. Nope. Nem. Hűha. Oké. Okay. Filmet láttál belőle? Kaptár. Nem a láttál kaptár egy kaptár néven. Filmet se. Az a Resident Evil a kaptár. Tehát az így ja, illik ehhez a szlogenhez? Miről szól a kaptár? Hát igazából arról, hogy van egy zombi. Hogy egy zombikről, igen. Vírus, ami elterjedt, ami... Horror thrillernek nevezném, igen. Horror thrillernek nevezném. Illik ez hozzá? Hát... Horror, mint vár, nem...
Bizonytalanítunk, mi mocskok vagyunk, mocskok vagyunk. Igen, igen, igen. Hát kicsit, csak kell. Egy kicsit, csak egy kicsit. Még van egy pár másodpercet változtatni, amíg megjelöljük. Mi a C? Mert nem tudom egyáltalán. C. Fallout. A. Call of Duty. D. B. Diablo. D. Resident Evil. Na? Akkor legyen az A. Tiktak A. Akkor jelöljük meg az A-t. Call of Duty, ami egy háborús játék. Megjelöltük az A-t. És? Hát a Diablo az egy ilyen click and hash játék. A jó pedig a Fallout. A post-apokaliptikus játék, ami világháborúk utáni lerobbant környezetben játszódik, és minden intro elején elhangzik ez a kultikus mondat. War, war never changes. Mi köszönjük. A következő, hát, gémeres kérdés szintén. Az nagyon gyors volt az a kéz ott a ilyen második sorban. Ilyen félig meddig gamer kérdés. Hát gémeres, nem animés, tehát gémeres kérdés akkor. Mit jelent a DS, mit jelent a Nintendo DS nevében? A. Double screen. B. Dual screen. C. Double side. Vagy D. Dual side. Tehát A. Double screen. B. Dual screen. C. Double side. Vagy D. Szerintem a dual screen. Melyik? A, B, C? A. Dual screen. B. B válasz? Jelöljük meg a B választ. És meglátjuk. És a reklám után visszatérünk. És igen, helyes. Helyes. Parancsolj. Ügyi vagy. A következő, megint az gamer tényleg kérdés. Nagyon gémeres kérdés. Gyere! Star Trek-es kolléga. Te voltál az első. Jövök. Szaladok feléd. Jaj. Figyeled, hogy rohanok. Én adok mikrofont majd. Gina majd pedig olvas. Ki a Fekete Rózsa nevű titkos társaság vezetője a League of Legends-ben? Sion, LeBlanc, Talon vagy Alice? Nem számított erre, hogy megint League of Legends-es lesz, mi? Ha-ha. C az úgy jól hangzik. C választ szeretnél? Biztos? Én nem tudok segíteni, ez Gina kérdése. Én sem tudom a választ. Azt sajátomra fejből tudom. Hát Talonról, alapból játszottál-e már a League of Legends-zel? Nem? Oké. Okay. Hát akkor jelöljük meg a C választ. Jelöljük meg a C-t. A harmadikat. És miután megjelölted, elmondom, hogy Talon egy ilyen nagyon kis cuki szép fiú. Ha érted, nagyon titkos akkor a társasága, ha ő így játszázza magát. A B. A B LeBlanc, válasz volt a helyes. Aki egy mágus. Félig meddig mágus. Következő kérdésünk kérdés, is? Animés kérdés lesz. Nézze. Te még nem voltál, és fölraktad a kezed stabilan. Ott így játszottak vele, hogy fölrakják a kezüket. Akkor a kérdés. Aha, igen. Ki vagy mi mutat utat és szállít üzeneteket a Hál' Isteneknek a Bleach című animében? A helyettes halálistenek. B. A pokollepkék. C. A lidércek. D. A kóborlelkek. A B. B válasz? Biztos. Lepke üzenetet szállít. Nem bírja el. Nem bírja el. Egy lepke? Hát a töketlen fecske nem bírja el a tököt. Jelöljük meg a B választ. A hölgyet nem tudjuk eltántorítani, poénnal sem. De hogyha sem. Afrikai fecske, akkor elbírja. Mi van, hogyha az afrikai lehet, igen, mert az afrikai fecske az nagyobb, igen. Hát a helyettes halálistenek az például Ichigo. A lidércek az ellenfelek. A kóbor lelkek azok, akikből lidérc lehet, vagy megtisztítják. Így van a pokol lepke. Úgy könnyű? A fekete pokollepkék. A következő gamer kérdés. Jer! Nyugi, nem lolos lesz, World of Warcraftos, és nagyon nehéz. Számítottál még egy Falloutosra? Vagy lolosra. A Naxxramas raid alatt melyik négy bossból áll a négy lovas?
he-he. Thane Kortászból, Lady Blumóból, Baron Rivendérből és Sir Zeliekből, vagy B. Lady Blumó, Darion Mograine, Lord Malakrias és Theron Gorfind. C. Baron Rivendér, Darion Mograine, Theron Gorfind és Scourge Lord Tianus. Vagy D. Theron Gorfind, Sir Zeliek, Lord Malakrias és Lady Blumó. B. Legyen a D. B. B. Okay, Béla. B. Kettes választ kéri a játékosunk. A gonoszabbik műsorvezető kérdését hallottátok? Igen. Tudjátok, hogy az én kérdéseim mindegyik nehezebb. Az A válasz volt a helyes. Animés kérdésünk következik. Nehéz benézni a nézőteret, de sikerült. We can do it! Akkor, milyen színű esernyőt kap kölcsön Totoro Satsuki-től a varázserdő titkában? A. Sárga. Piros. Piros. Igen. B. Kék. Emlékeznem kéne rá. C. Sárga. D. Szürke. Hát, ezt a animét nem láttam, de megtippelem a kéket. B. Kék. B. Jelöljük meg a B választ. Az apjának az ernyőjét adja kölcsön a szellemnek, aki ennek nagyon örül, mert nem esik a fejére az eső. És szürke ernyő volt. Kövi. Sajnáljuk. Kövi? Van kövi? Van. Oh, van kövi. Lenne. Megint gamer kérdés. Gamer kérdés. Hú. Jer. Hú. Hú. Nagyon biztos vagy a dolgodban. Lehet, nem kéne. Mert Resident Evil 6-es a kérdés. Ó, Resident Evilről már hallottunk. Kérdésünk pedig, ki nem volt ellenség az alábbiak közül a Resident Evil 6-ben? Javo, Whopper, Rush Klapanje vagy Evelyn? Egyet megtartok. Szerintem a D. A D. Miért D? Gondolod azt, hogy a D nem volt ellenség? Hát mert nem játszottam a játékkal, de szerintem a D biztos, hogy nem. Azért, mert nincsen hülye neve. Hát, jó, nem kommentálom ezt a kérdést. Legyen a D. Neve. Legyen a D, jelöljük meg akkor 4-est. Az első kettő mindenképpen a hatodik részben van. Igen. C vagy D? C vagy D? És a D, igen? És a D, mert a hetedikben van. Gratulálunk. Animés kérdés következik. Gyere. Bátran. Gyors volt, most sokkal magabiztosabban raktad, hogy nem rántottad vissza a kezedet. Akkor, hány éves verselő Lina a Slayers színű anime főszereplője? A. 14, B. 15, C. 16 vagy D. 18? Verselő Lina. Nem tudom. Hát, van 25% esélyed rá. C az melyik? A C az 16. B 15, A 14, D 18. Most szerintem a C. C válasz? Megjelöljük a C választ. És 15 éves. Következő gamer kérdés. Te választasz, de én ott láttam azt az urat. Gyere. Igen, őt, hogy nagyon fölcsapta a kezét. Ó, gamer kérdés. Oké. Következő kérdésünk. Lolos. Aha. Lolos kérdés. Mi Miss Fortune keresztneve? Lisa, Sarah, Amanda vagy Tina? Játszottál a League of Legends-el? Nem sokat. Nem sokat, de nem. Akkor játszottál vele. Hát... És tegnap itt voltál? Playten?
ez szomorú, mert tegnap pont Miss Fortune-ről tartottam előadást, és Bilgewater-ről, amiben ezt elmondtam. Hát ez szomorú. Akkor legyen C. C. Oké. Legyen a C. Jelöljük meg a C-t. Azt tudni kell, hogy Miss Fortune azért lett Miss Fortune, mert sokkal ijesztőbben hangzik így a neve, mint hogyha a keresztnevét használná, ami a Sarah. Miss Fortune pedig azt jelenti, hogy bal szerencse, így egyben. Sarah Fortune az kicsit ilyen gázabb. Következő kérdésünk az animés. Animés. Három kérdésünk van még. Gyere. Nem voltál még. Nehéz animés kérdés. Előre is elnézést kérek. Ezt most én írtam. Nehézre. Milyen színek szerepelnek a vándorló palotán az ajtó feletti tárcsán? Hol palotájának az ajtaja felett? A. Fekete, fehér, piros, kék. B. Fekete, kék, piros. Segítségért megyek, nem tudok olvasni. Tehát B. Nem, csak nekem fekete, rossz a kék, szemem. Piros, zöld. C. Fekete, kék, zöld, sárga. Avagy D. Zöld, piros, sárga és fehér. B. B. Oké, a B-t szeretnénk a megjelölni. A kettes választ szeretné megjelölni. Láttad-e a vándorló palotát? Nem. Különböző városokban nyílnak az ajtók, amikor áttekerik a tárcsát a színek szerint. És igen, a B, a fekete benne van. Jó, a háborúból jön vissza, hol olyankor, amikor a feketét nyitják ki. Adom a poszteredet. És anyagba a kasztót. Ó, micsoda gubanc van itt. You can do it. Tessék. Utolsó előtti kérdésünk, gamer-es kérdés. Azt még ki sem mondtam, már emelted a kezed. Ezt te mondod? Mondjam én? Aha, mondom az én. Utolsót mondom én. Jó. Mit jelent a Mass Effect világában az N7? A. Katonai hívójel. B. Fegyver és páncél márkajelzése. D. Vagy C. Legmagasabb szintű különleges erők jele. Avagy D. Shepard hajójának a neve, vagyis hát rövidítése. Melyik lehet? A C mi? A C. Legmagasabb szintű különleges erők jele. A. Katonai hívójel. A B. Fegyver és páncél márkajelzés. D. Shepard hajójának a neve. C-t jelölöm. C-t jelölöd meg? Igen. Biztos vagy benne? Igen. Akkor megjelöljük a C választ. Tudod, hogy melyik nap a Mass Effect nap? Nem, de a játékról már rengeteg. November 7-e. C-t jelölt meg a fiatalember. Nem baj, de a C válasz a helyes, így van. C-t jelölt én meg? A legmagasabb szintű katonai jelzés. A következő kérdésünk, az megint gamer kérdés. Gyere! Gyere, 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 gyere! Futi! Méghozzá a kérdésünk a következő. Melyik hercegnő nem szerepelt egy Super Mario játékban sem? A. Princess Luna, B. Princess Daisy, C. Princess Peach, vagy D. Princess Zelda? D. Princess Zelda? Mert ő akkor hol szerepelt? Igen, ő miben szerepelt akkor? Nem tudom. Oh. Nem játszottál Super Mario per Nintendo játékokkal? Nem. Nem nagyon. Hát akkor nem nagyon tudunk segíteni, sajnos. Akkor de akkor jelöljük meg a D-t. A 4-es választ megjelöljük. Ütőmágnest kapott már? Nem, még nem kaptál. Tessék itt hagy, a hűtőmágnest. Mindenképpen adjál neki. Amúgy Super Mario játéknak számít az összes olyan játék, Princess ami, Luna. Igen, Princess Luna, ő nem is létezik ebben az univerzumban, amúgy, ezt csak én találtam ki. De Super Mario ennyi játéknak volt, számít az összes ennyi volt a kérdésünk, 30 darab kérdés. Egy Joker kérdést még be tudok dobni, ha érdekel valakit. Erős gémeres, nem így fog működni. Elmondom, hogy mire, mi a kérdés. És aki először be tudja kiabálni, hogy
honnan van, vagy mi az, annak adok egy posztert. Mi az az IDDQD? Gyere a poszterért! Gyere a poszterért! És melyik kód? Így van. Gratulálok. Köszönjük szépen a játékot. Köszönjük szépen a játékot. Milyen messziről bekiabálta az úr rögtön. Nagyon akarta azt a posztert. Így van.